A Neuropress terápia egyik vezetőjével, Varga Attilával beszélgetünk arról, hogy az ő általa képviselt módszer mennyiben különbözik az általános talpreflexológiától. A mi terápiánk lényegesen eltér a hagyományos reflexológiától. Hát alapvetően több pontot kezelünk, míg a reflexológiában körülbelül ilyen 100 pont ismert, mi közel 150 pontot kezelünk, más technikával, más sorrendet követünk, sokkal nagyobb hangsúlyt fektetünk az intenzitására, tehát mindvégig fájdalom küszöbön mozog a mi terápiánk. Mit jelent az, hogy ingerterápia? Ez hogy kell tulajdonképpen elképzelni azoknak az embereknek, akik mondjuk most találkoznak ezzel a kifejezéssel először? A terápiánk idegingeren alapul, az azt jelenti, hogy minden szerv a talpon egy bizonyos pontban, annak a kivetülése megtalálható, és nyomást gyakorolva arra a pontra egy idegingert váltunk ki, az ideginger a idegpályákon keresztül az idegközpontba felfut, és az idegközpont közvetítésével a célszervnél egy változást ér el. Ez alapján tudunk egyrészt feltárni is, hogy bizonyos szervek, szervrendszereknek a működése milyen állapotban van, másrészt meg befolyásolni is tudjuk azoknak a működését. Minél érzékenyebb egy pont, az azt jelenti, hogy annál nagyobb a működési zavar azon a területen, vagy annál a szervnél. Milyen egészségügyi problémákkal fordulnak hozzátok leginkább, és melyek azok a területek, ahol a legnagyobb eredményeket éritek el? Általánosságban elmondható, hogy főként a krónikus betegségek, problémák azok, amivel megkeresnek minket. Ilyenek például a migrén, a különféle gyulladásos problémák, emésztőrendszeri problémák, hormonális zavarok, allergiák, a különféle érrendszeri problémák, akár autoimmun betegségek, annak a különféle gyulladásos folyamatai. De kiemelném például a korunk egyik legmeghatározóbb betegségét, az inzulinrezisztenciát, ízületek terén kopás, ízületi gyulladás, nőgyászati területen ciszták, miomák, menstruációhoz kapcsolatú különféle zavarok. Mindezek mellett a legnagyobb sikereket az utóbbi években a gyerekvállalás terén érjük el. Nagyon sok pár megkeres minket azzal, hogy több éve próbálkoznak sikertelenül, és terápiánk hatására a gyermekáldás beteljesül. Hogy kell elképzelni magát a kezelést, és mennyi idő után jelentkezik a gyógyulás? A kezelések általában heti 2-3 alkalommal történnek, 50 percesek a kezelések, és nem mellesleg a páciens együttműködés is nagyon fontos, hiszen itt az állapotfelmérés során konkrétan meghatározzuk, akár a táplálkozásra vonatkozóan, akár testmozgás, stresszkezelés területen is, hogy milyen változásokat, változtatásokat iktasson be az életében, amiben mindvégig segítünk és támogatjuk, de nyilván azt a részét azt ő kell hozzátegye, és hogyha ez így megvan a terápia, meg az ő életmódbeli változtatásai, akkor így a siker is általában gyors is, és azért nem marad el.